Kezdhetjük? Üdvözlök mindenkit a Realcast csatornáján. Elindulhatunk. Ugyan még a stúdió nem készült el teljesen, de már videózásra alkalmas állapotban van. Alkatrészünk is van, időm kevésbé, de azért megcsináljuk. A munka egy részét nem is fogjuk tölteni, az előkészítéseket majd egy kis műhelyben végezzük. Amit a kezemben tartok, ez egy folytószelek. Ez fogja biztosítani számunkra a valósághű gázpedál érzést, a természetes rugózás, ellenállás, és amire ezen kívül szükségünk lesz, használni fogunk, az egy Arduino Pro Micro. Az előző részben nanót mondtam, az majd egy másik alkatrészhez lesz szükséges. Nekünk egy Arduino Pro Micro lesz a segítségünkre, mind a három pedálhoz azt az egyet fogjuk használni, de most a gázpedállal fogunk foglalkozni. Ahogy mondtam, a technikája ugyanaz lesz, csak más módon fogjuk majd kivitelezni a többi pedált. Nézzük meg, hogy ezt hogyan. Előre is bocs a kezemért, állandóan barkácsolok, és a barkácsolás alapfeltétele, hogy szét legyen cseszve a kezed. Tehát itt van nekünk a folytószelepünk, lényegében majdnem minden folytószelep így néz ki, legalábbis a mechanikus, és nekünk jobb a mechanikus. Ugye a működési elve az, hogy felcsatlakozik a szívósorra, a bobden be van vezetve ide, a gázpedál húzza a bobdent, ami megnyitja a szelepet, ugye. Itt látjátok a szelepet. Ez a rugó adja a feszítést és fordítja vissza a szelepet alapállásba. És ez itt a szelepállás érzékelőnek a helye. Ez a kis pöcök itt pont annyira forog, hogy mozog, amennyire a szelep nyitva van. Itt a szelepállás érzékelő ugye innen veszi a jelet. Mi ezt a pontot fogjuk kihasználni a vezérléshez, és ehhez nekünk le kell most venni a méreteket, és nyomtatunk ide egy tartó konzolt a forgó potméterhez. Ez egy 25K-s, 25 kΩ-os potenciométer, és ez fog a szelepállás érzékelő helyén lényegében egy szelepállás érzékelőként funkcionálni, tehát ide nekünk csinálni kell majd egy tartó konzolt ennek. Ehhez, ugye, amint mondtam az előző részben, szükségünk lesz egy 3D nyomtatóhoz, persze faraghatok akár fából, akár műanyagból, ahogy nektek kényelmes. Én 3D nyomtatót fogok használni, tehát leveszem a méreteit. Miután megvan a tartó konzolunk és az összekötő modunk, megnézzük, hogy egyáltalán jól sikerült-e. Megnézzük az illesztést, hogy megfelelnek-e az elvárásoknak. Kicsit túlméreteztem, kotyog, de ezt a kotyogást könnyen meg lehet oldani. A potméter esetében is van egy hézag holtjáték, de ugye ezt a hézagot ki tudjuk tölteni, ez a legkisebb probléma. Nyilván újra lehetne méretezni és újra nyomtatni, de én most nem tökölök ezzel. A ház az szépen illeszkedik. A házat egy kicsit alulméreteztem, a összekötőt meg túlméreteztem, de nem baj. Kitöltjük néhány alátéttel. Teszek rá egy kis ragasztót, megnöveljük az átmérőjét a tengelynek, annak érdekében, hogy kevésbé kotyogjon az összekötőben.
Jó, jöhet az Arduino része. Ehhez szükségünk lesz 3 vezetékre, legalábbis egyelőre, és hogy a munkánkat későbbre is megkönnyítsük, használhatunk színszabályokat. A piros, mint feszültség, a fekete, mint föld, és akkor a sárga lesz nekünk a jel. És akkor most forrasztanunk kell. A VCC ponton adja ki a feszültséget, innen kapjuk az 5 voltot, GND, ground, földelés, illetve a jelet, egy analóg jelhez, én az A0-hoz fogom tenni. Jó, ezután jöhet a feltanítás. Kell nekünk ehhez egy USB kábel, méghozzá egy USB mikrokábel. Színlapot fogunk használni, mert a munkát ebben az esetben nagyon megkönnyíti, leegyszerűsíti. Itt látjátok, hogy már a panel csatlakoztatva van, COM10. Megnyitjuk a beállító menüt. Először is válasszuk ki azt, hogy milyen panelről van szó. Nekünk ugye most Pro Micro van, a COM10. Megadjuk neki a nevet. Ezután jön nekünk egyelőre, hát állítsuk be mindet. Most majd ugye a gázt fogjuk használni, és ugye mi az A0-ra tettük a jelet, ami a 18-as port, vagy pin, 18-as pin. Minden mást hagyhatunk alapon, de akkor állítsuk be a többit is. Mondjuk a kuplungnak legyen nekünk a 19-es, és a féknek meg lesz a 20-as. Ezt követően fel tudjuk tölteni a panelra a programot. Rohadt egyszerű, megcsinál mindent, amit kell, amire szükségünk van. Ezt követően már lehet is folytatni a munkát, a panel már használatra kész. Jó, addig lehúzhatjuk az Arduino-t, és most rácsatlakoztatjuk a vezetékeket, ráforrasztjuk a vezetékeket a potméterre. Két szélen van a föld és a feszültség, tápellátás, és középen pedig van a jel. Igazából a két szélsőt azt fel lehet cserélni, annyi, hogy a forgás irány változik meg. Be kell állítanunk majd a potmétert, mert van a két szélén holtjátéka, lényegében onnan nem ad jelet, közép intervallumban fog jelet adni. Meg kell találnunk azt a pontot, ugye mivel most nulla állásban van, amikor a legalacsonyabb jelet adja. Ehhez most rácsatlakoztatjuk a panelt, felcsatlakozunk, elindítunk egy játékot. Én szeretem a Content Manager, tehát az Assetto Corsában a dolgokat leellenőrizni, hogy sokkal több lehetőségünk van, illetve lehetőségünk van mindenre is. Hát ugye most a gázpedált fogjuk beállítani, adunk neki egy jelet, érzékelte, és most azt állítjuk be, hogy hol van az a pont, ahol a jel megjelenik. Aha. Itt. Tehát lényegében itt kell nekünk rögzíteni házban, vagy a házra, a tartókonzolra, akármire hívjuk a potméterünket. Tehát most le kell szerelni, és ebben az állásban rászorítani a házra. Most, hogy beállítottuk,
Rányitunk. Igen, idáig nyit. Tehát már majdnem teljesen nyitva van egy pici mozgás, amit már nem érzékel. Tehát nekünk egy ilyen 10% durván elmarad. Ezt a 10%-ot ezzel kicsit levesszük, így már olyan, mint a teljesen nyitva lenne. Az alján pedig van egy kicsi jel, ezt a kis jelet pedig ezzel itt lenullázzuk. Így. Így amikor nyitunk, már is nyit a gázkar, és csutkán van. Tökéletes. A panel védelme érdekében készítettem neki egy házat. Kicsit kotyog. Van nekünk olyan, hogy két oldalú ragasztó. Tökéletes. Jöhet az első éles teszt. Ne foglalkozzatok azzal, hogy egy kicsit szaggat. Ez a munkagép nem a játékra van optimalizálva, de azt már tudjuk belőle, ami szükséges információ. Egy kicsit hosszú lett a videó, így 2 részre kellett osztanom, de ígérem, a következő részben megnézzük azt, hogyan helyezzük föl a folytószerepet és hogyan keltjük életre a pedált. Addig is iratkozzatok föl, kommenteljetek, osszátok meg, és hamarosan találkozunk.